Irány a könyvtár. Hogy miért jó a könyvtár? Mert ha beiratkozol, közel 260 000 kötet közül válogathatsz. Ennyi kötet közül biztosan találsz valami kedvedre valót. Legyen a szakirodalom a tudománytól, a történelemig. Vagy szép irodalom A-tól Z-ig. Szerelmes vagy, bánkódsz, vagy éppen örülsz, egy szóval versekre vágysz. Legyen a szerző külföldi vagy magyar, itt mindent megtalálsz. És ha már külföldnél tartunk, ha éppen angolul támadna kedved olvasni, ne aggódj, lesz mit. Persze, ha nem szívleled az angolt, akkor sincs baj, hisz van itt könyv a német nyelvtől kezdve a spanyolon át, egészen a klasszikus latinig. Izgalomra vágysz? A krimiknél megkaphatod. Természetesen a romantika sincs száműzve a könyvtárból. Ha nincs kedved túl sokat válogatni, viszont kíváncsi vagy, hogy mi a sláger mostanában, a könyvtár megkönnyíti a dolgod a sikerkönyvek kiemelésével. De ugyanitt azt is megtudhatod, hogy milyen új könyvek érkeztek a könyvtárba. Természetesen a böngészdében rengeteg egyéb, sokat keresett szakirodalom is kiemelésre került. Ha azonban mégsem találnád meg, ami kell itt fent, készséggel megkeresik neked lent a raktárban. Lessünk be a kulisszák mögé. Itt tartják a könyvek egy részét. Ha ezek után még volna kérdésed és eligazításra vágynál, Vagy irodalomkutatást igényelnél szakdolgozatodhoz, fordulj bátran a tájékoztató könyvtároshoz. ha kiválasztottad a könyveket, már csak ki kell őket kölcsönöznöd. Egyszerre akár 9-et is kivehetsz. Ezzel megvolnánk. Akkor a legközelebbi viszontlátásig Irány a könyvtár.